Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves közönségünk! Köszöntöm Önöket ezen a szép áprilisi napon, és szeretném felkérni Juhász Gyula Felső Lajos polgármesterét, hogy tartsa meg rendezvényünk megnyitó beszédét. Köszönöm szépen! Nagy szeretettel köszöntök kedves vendégeinket és a szervezőket Felső Lajoson. Néhány szót szeretnék szólni a településről, úgy gondolom, hogy nagyon sok felsőlajosi, de azért olyanok is vannak, akik nem mindent tudnak a településről. Felső Lajos lakossága 1000 fő, Bács-Kiskun megye északi kapujaként emlegetik, a megye egyik legfiatalabb települése. 1960-ban vált tanyaközponttá Lajospizsek közös néven. Ekkor mindössze 60 lelket számlált. 1974-ben kapta meg a Felső Lajos nevet, a lakosság száma pedig 6-szorosára nőtt. 1989-ben vált önálló községé, önálló önkormányzattal. A dinamikus fejlődésnek köszönhetően megépült településünkön az iskola, óvoda, faluház, közpark, tájház, ökopark, és itt a mögöttünk látható játszótér, ami még hivatalosan nincs átadva, de már birtokba vehették a gyerekek. Természetesen van még itt tenni, hogy a településünk tovább élhessen, épülhessen és szépülhessen. Köszönetet szeretnék mondani a szervezőknek, a Kiskun Huszár és Honvéd Hagyományőr Egyesületnek, hogy a mai napon Felső Lajoston szervezték meg a rendezvényüket. Ezzel is színvonalássá tették a lakosság mindennapjait, programoknak célja hagyományok őrzése és ápolása. Láthatunk itt majd különböző kiállításokat, lovas bemutatókat, melyek reméljük mindenkinek elnyerik tetszéseiket. Hiszen a térségünkben is fontos szerepet kapnak a lovak. Sokan tartanak hobbi egyéb célokra, de megemlíthetném a tanyacsárdát is, mely egész országban híres a lovas programjairól. Én azt gondolom, hogy látnivaló lesz bőven a mai napon. Kívánok kedves nézőknek és a szervezőknek, érezzék jól magukat itt Felső Lajoson. És akkor most felkérném Felső Lajos alpolgármesterét, Kun János urat, hogy rendezvényünk nyitányaként süsse el a Kiskun Huszár és Honvéd Hagyományőrző Egyesület ágyúját. Köszönjük szépen a közreműködést, alpolgármester úr! Polgármester úr, alpolgármester úr, szeretnénk megköszönni önöknek, hogy áldozatos munkájukkal és segítségnyújtásukkal hozzájárultak rendezvényünk megvalósításához. Szeretném megköszönni Duruc Péternek és Nagy Béla bácsinak, hogy a rendezvényünk helyszínét biztosították számunkra, lehetőséget adtak, hogy ezen a területen rendezzük meg ezt a rendezvényt. Köszöntöm az ezen a napon felsorakozó és résztvevő hagyományőrző csapatokat, Kecskemétről a Kiskun Huszár és Honvéd Hagyományőr Egyesületet, a Kecskeméti Tűzön Vizen át néptánccsoportot, a Lajos-Mizsei Vadrózsák néptánccsoportot, a Ballószögi Lövész Egyesület tagjait, a Helvéciai Lovas Betyár csapat tagjait
és a kecskeméti Csörömpölő Együttest. Köszöntöm kiállítóinkat, akik a harcok szünetében kedves közönségünknek érdekes bemutatókat tartanak. Köszöntöm vendéglátóinkat is, Kisjuhász Lászlót és szakácsunkat, Gáspár Andrást, azaz alias Öcsi bácsit. Kedves közönség! Hagyományőrző nap keretén belül megismerkedhetnek a magyar fogadkultúrával, a magyar lovas hadviselés fejlődés történetével a honfoglalástól az első világháborúig. Láthatjuk a puszták száguldó lovasainak, a betyároknak és csikósoknak látványos ügyességét, azt, hogy miként is válik ló és lovasa egy test és egy lélekké. Megismerkedhetnek különböző típusú íjakkal az íjász bemutatón keresztül, mindezeken túl, ha van felszerelésük, és airsoft fegyverük, részt vehetnek egy a II. Világháború harcait felidéző airsoft csatában is. Akik némileg kevésbé harcos programokra vágynak, ugyanakkor szeretnék próbára tenni ügyességüket, azok megtalálhatják számításukat a családi és gyermekprogramokban, ahol lesz lovagoltatás, kocsikázás, íjászkodás, lándzsavetés, csatakereszthajítás, kötélhúzás, zsákbafutás, talicskafutás, célbadobás patkóval, tűkeresés a szénakazalban és üvegverés ostorral. Programjainkban igyekeztük ötvözni a kellemest a hasznossal, és természetesen a kihívással is. Amint hallhatták, és reméljük később személyesen látni és tapasztalni fogják, törekedtünk arra, hogy a korábbi századok vásáros napjaira emlékeztessenek a programok. Mindezen programok mellett Vajda Rudolf előadást tart egészségmegőrzésről, a helyes életmódról, valamint arról, hogyan élje túl a természet ottlétünket. Mácsai Endre vízimentő szintén előadást tart önöknek a vízimentésről, illetve búvárfelszerelésekről. Rehabilitációs konzultációra kerül sor a Kisállat Fizioterápiás Társaság vezetőjével, Várkonyi Emesével. Az előadásokkal kapcsolatosan kötetlen formában beszélgethetnek az előadókkal. Szeretném felhívni becses figyelmüket kiállítóinkra, ahol megismerkedhetnek az egészségesebb ételek elkészítésének új módjaival, az ehhez szükséges táplálékkiegészítőkkel, új edénytípusokkal. Megtekinthetik a kosár és kaktusz kiállítást, a kézikészítésű kard kiállítást, láthatnak előtöltő fegyver kiállítást és bemutatót, illetve a Ballószögi Lövész Egyesület részéről légpuskával szintén lőni is lehet. Amennyiben a programok kavalkádjában megéheznének, megszomjaznának, erre is lehetőséget teremtettünk ugye vendéglátóinkon keresztül. A büfében tudnak étkezési jegyet vásárolni az ebédhez, illetve szeretném felhívni azon kedves vendégeink figyelmét, akik dohányoznak, hogy a rendezvény alatt és területén csak a kijelölt helyeken tegyék meg a dohányzást, a tűz és balesetveszély elkerülése érdekében. Megértésüket köszönjük. Kedves közönség, a programok sokrétűek, látványosak, tanulságosak, egy részük embert próbáló. Kívánom, hogy érezzék jól magukat, testben és lélekben gazdagodjanak. Kérem, tapsolják meg a Kiskunhuszár és Honvéd Hagyományőrző Egyesület katonáit, hiszen most önöknek tisztelegnek. Miután lovasaink levonulnak a pályáról, a fogadhajtás venné kezdetét, vagy veszi kezdetét jobban mondva, és akkor érkezési sorrendben fogom önöknek bekonferálni a tulajdonképpen fogadhajtásban résztvevőket.
és kérem megérkezett Kassa István, még egyszer mondanám Lajos Mizséről. És hát annyit lehet tudni, hogy a két ló, ami vontatja, illetve húzza ezt a kocsit, mind a kettő Nonius fajtájú ló. Az egyiket Robinak, a másikat pedig Rambónak hívják. A kocsi egy járató kocsi, Danka Gyula készítette, aki nagykörösi illetőségű. Kérem tapsolják meg Kassa Istvánt, Robit és Rambót. A lószerszám, amit láthatnak, az pedig egy rézveretes magyar lószerszám. És akkor most szólítanám ismét a pályára Nagy Zoltán urat. Ő egy pados kocsival érkezett hozzánk. És azt lehet tudni, hogy így beszélgettem a Nagy Zoltánnal, hogy tulajdonképpen a kocsi Nagy András tulajdona, és a lovak is úgy szintén. Ez egy pados kocsi, amely tulajdonképpen kocsikáztatásra lett átalakítva. Egyébként hétköznapi szinten a mezőgazdasági munkáknál használják ezeket a kocsikat. A szerszám, a lovak szerszámzata az egy munkaszerszám, a lovak pedig Nonius félvérek, anyai ágról testvérek, és a két Noniust Csillagnak és Dajkának hívják. Kérem tapsolják meg Nagy Zoltánt, Csillagot és Dajkát! És akkor felkérném Fekete Imre urat, aki Felső Lajosi. Bizonyára önök is ismerik Fekete urat. Ő szintén egy nagyon szép kocsival érkezett hozzánk. Ez egy stílkocsi, alul-fölül gömbölyűen kivágott korbájú cseklészi kocsi. A készítője és tulajdonosa Borda Kálmán úr. Már nem fattad le Dávidot, de... És tulajdonképpen a lónak a neve Muki, akinek a marmagasság, akit tulajdonképpen marmagasság szerint a póni kategóriába, vagy a apró ló kategóriába sorolhatnánk. Ő tulajdonképpen sodrott gesztenyepej, ami annyit jelent, hogy tulajdonképpen hideg és melegvérű ló egyaránt. Tapsolják meg kérem Mukit és Fekete Imrét, Felső Lajos. Akkor szólítanám a pályára Kollár Petrát, aki a fogathajtást versenyszerűen űzi, és junior válogatott kerettagja Kollár Petra, edzője Egri Péter világbajnok, segédhajtója Gengelicki Regina, lova pedig Herceg névre hallgat, egy 10 éves szürke Welsh Harriert. A fogat fenntartója a Kollár család. A versenyző az első magyar pónifogathajtó egyesület tagja. A kocsi típusa maraton. Kérem tapsolják meg Herceget és Kollár Petrát, illetve Gengelicki Reginát. A szerszám egy könnyű magyar díszhám, az eredményeit is leírta tulajdonképpen nekem. 2009-ben országos bajnokság második helyezését érte el, 2010-ben junior világkupa 10. helyet érte el, 2011-ben Jakab-szálláson első helyezést érte el, 2011-ben Táborfalván szintén első helyezést érte el, és 2011-ben Vecsés nemzetközi versenyen 4. helyeket ért el. Most miközben itt a fogatasaink megmutatják a kocsikat önöknek, szeretnék néhány szót szólni tulajdonképpen a fogathajtás történetéről. Ugye a fogathajtással már tulajdonképpen az ókori görög olimpiák kapcsán találkozhatunk. Az első hitelesen leírt kocsiverseny érdekes módon Homérosz Iliászában található meg.
A kocsiverseny sportot későbbiekben a maguk tanították a lovat, és maguk kocsiztak vele. Azonban voltak számos olyan úrkocsisaink, akiket inkább a heves vérmérsékletük késztetett arra, hogy a gyeplőt a kezükbe fogják. Ilyen volt például Sándor Móricz gróf, aki legendás hírű volt arról, hogy mindig meg tudta botránkoztatni az országot is, és természetesen arisztokrata köreit is. Hát általában ő ilyen nyaktörő mutatványokat tudott produkálni. Viszont az, hogy mennyire forrófejű volt és gavallér, azt jó példáz az alábbi történet, hogy ugye Sándor Móricz gróf a mostani Sándor palotában lakott, és hát egyszer Bécsben járt, udvarolt egy bécsi grófkisasszonynak, és egyszer, amikor hazament a palotájára Budára, gondolt egyet, hogy ő elmegy egy kézcsókra a grófkisasszonyhoz, felült a lovára, kivágtatott a budai várból, elvágtatott Bécsig, ott fogadta a grófkisasszony, ő a kézcsókot megtette, és utána hazavágtatott Budára. Tehát ilyen mutatványokra volt képes a mi Sándor Móricz. Most is láthatnak. Itt láthatják elsőként ugye Vajda Rudolfot, aki honfoglaláskori magyar viseletben látható, hadiviseletben, és a kezében pedig az Árpádok hadilobogóját tartja. Utána jönnek a nádorhuszárok, egy hadikhuszár, illetve egy végvári vitéz, illetve a 2 császári vértes. Ugye, hát azt tudni kell, hogy ugye honfoglalás kori magyarság ugye keletről érkezett, egy elég sajátos harcmodort mondhatott magáénak, amit köszönhetett a reflexíjnak, amely valójában egy visszacsapó íj volt. Sokkal erősebb, nagyobb átütő erőt képzett ez az íj. Egyébként a honfoglalás kori harcosok egy-egy hadjárat során 2-3 íjat is magukkal vittek, mert ennek az íjnak csak egyetlen egy ellensége volt, az pedig az eső. A lovaglást és az íjjal való bánásmódot már szinte 3 éves korától, 3-5 éves kortól elkezdték tanítani a gyerekeknek, tehát már 3-5 éves korban már őket keményen lovagoltatták, és tulajdonképpen harcosnak képezték ki őket. Láthatjuk ugye ezt az érdekes föveget, amely egy csúcsos föveg, és látjuk az első lövést. Ami lehetővé tette azt, hogy a lovas tudjon a nyeregben forgolódni az íjjal, az annak volt köszönhető, hogy az íjnak az alsó szára az rövidebb volt, mint a felső. Így kényelmesen tudott forogni a nyeregbe. Tulajdonképpen ez volt az egyik haditaktikának az alapja, ugye Bölcs Leó bizánci császár fiának írt intelmeiben leírja, hogy miként harcolnak a magyarok, ugyanis Bizánccal is harcoltunk azért elég sűrűn, főleg itt az Al-Duna mentén. És a haditaktika alapja az volt, hogy ez már majdnem halálos is lehetett volna, ha egy kicsit szélesebb az ellenfél, de meg fogja próbálni újból, mert hiszen a magyar nem keseredik el az első kis csorbán, hanem újra fog próbálkozni, sokkal átütőbb erővel. Ez már valószínű, hogy akár halálos is lehetett volna. Úgyhogy, hát igen, tulajdonképpen nem egy
nem egy egyszerű dolog az, hogy az ember koordinálja a mozgását a lóval, ugyanakkor lóról még harcoljon, akár íjjal, nyíllal lőjön, vagy éppen kopját, azaz kelevészt hajítson el, ahogy akkoriban ezt mondták. Hát nagyon szépen köszönjük a honfoglaláskori harcosunknak ezt a bemutatót, és most pedig következik a végvári huszár. Ugye a végvári vonalat ugye Mátyás király kezdte el, illetve hát Nagy Béla, 4. Béla király kezdte el kiépíteni, majd Hunyadi Mátyás lesz az, aki apja János nyomdokain lépve továbbfejleszti. Ugye azt láthatjuk, hogy a végvári huszárunk ugye összegyűjti szabjájával a koszorúkat. Kérem, tapsolják meg a végvári vitézt. Ugye, és aztán a mohácsi csata után ugye a déli végvárvonal összeomlott, az új végvári rendszer az tulajdonképpen északra és a Dunántúlra helyeződött át, és tulajdonképpen ezek a végvári vitézek tartották a határokat, szüntelenül harcolva a törökkel, sőt, olykor-olykor párbajra hívták ki a törököket, méghozzá oly módon, hogy megbeszéltek egy helyet, hogy hol találkozzon a két vitéz, a két sereg felsorakozott, de csak két ember harcolt egymással. Például legendás végvári vitéz volt Túri György, akit annyira rettegtek a törökök, hogy nem igazán akartak párbajra kelni vele, és hát Túri kapitány ellen felkészítettek a törökök egy harcost. Ennek a felkészítése ennek a harcosnak 3 évbe került. Túri már úgy jelentkezett párbajra, hogy nem mondta meg a nevét, mert különben nem álltak volna ki ellene. És ezzel a harcossal került szembe, és hát a 3 éves munka gyorsan pocsékba ment, mert Túri végvári kapitány, és ismét a koszorúk össze lettek gyűjtve. Túri végvári kapitány szinte lemészárolta, mondhatni így a 3 éven keresztül. András neve ismerős lehet a történelemből. Ő volt Mária Terézia legnagyobb magyar hadvezére, aki még a porosz-osztrák örökösödési háborúban Berlint is megsarcolta, több mint 5000 aranyat rabolt huszárjai élén. Hát nagy tapsot kérünk a hadik huszárnak, aki ilyen szépen összegyűjtötte ezeket a koszorúkat. És újra próbálkozik hadik huszárunk, és néhány dolgot elmondanék erről a hadik huszárezredről. Az ezred tulajdonosa Hadik András lett, Mária Terézia altábornagya, vagy tábornagya. Ő volt az első tulajdonosa az ezrednek, illetve az első parancsnoka is. Az osztrák örökösödési háborúban hát kiváló teljesítményt nyújtott ismét hadik huszárunk. Az osztrák-porosz örökösödési háborúkban kiválóan helytált ez az alakulat. Ellentétben velük voltak más magyar ezredek, akik arra panaszkodtak Mária Teréziánál, hogy hát bizony rövid a kardjuk. Mire a felséges császárasszony Mária Terézia azt találta válaszolni nekik, hogy vegyetek példát a hadik huszárokról, toldjátok meg egy lépéssel. És most jön a nádor huszár. A nádor huszárezred, vagy 12. számú palatinus huszárezred katonáját láthatjuk, huszárját láthatjuk itt, és nagy bőszen csapkodja lefele a koszorúkat, illetve tűzi karja a hegyire. Azt lehet tudni róluk, hogy Jász-Nagykun Szolnok megyében, illetve a Kiskunságban toborozták őket, színmagyar alakulat. Színmagyar alakulatról beszélünk. A 12. sorszámot viseli az ezred. Őnekik talán a legregényesebb a történetük. Most már azért cifrázzuk a dolgokat, mert ahogy elnézem, most már káposztafejek is fognak hullani. Csúnya osztrák káposztafejek, labanc káposztafejek fognak porba hullani. Majd vigyázz a fejedre. És tulajdonképpen az egyik leghíresebb parancsnokuk a Virág Gedeon főhadnagy volt. Ő vezette haza a huszár alakulatot
Csehországból, Prága mellől, és mintegy 12 nap alatt hazaértek 200-addal. Sajnos útközben elesett egy-egy tisztjük, viszont a szabadságharcot végigharcolták, és a Görgei féle feldunai hadtestben kiváló szolgálatot nyújtottak a magyar hazának. És hújjanak a káposztafejek. Egy káposztafej. Megvan a második káposztafejünk is. Köszönjük! Hát ennyi. Így járnak az osztrákok, hogyha nádorhuszárral kerülnek szembe. Aztán a későbbiekben is történtek azért szökések, mert hát nyilván az teljes ezred nem tudott átjönni Magyarországra, mert közben az osztrák hadvezetés erősen úgy intézkedett, hogy ne tudjanak szökni, és ismét 2-3 káposztafej hullott le. És hát ők is már kisebb létszámban tudtak hazaszökni. Az utolsó hazaszökési kísérlet az 1849. júniusában történt, amikor is 93 emberrel tudtak megszökni a császár szolgálatából, azért, hogy a magyar szabadságharcot, a magyar forradalmi törekvéseket szolgálják. És láthatunk itt, és szintén egy nádorhuszárt, viszont ő neki már egészen más az öltözete. Ez a fajta tulajdonképpen dolmány, ezt úgy hívják, hogy Spencer. Ez volt tulajdonképpen a huszároknak a hadi és gyakorló öltözete. Ugye az előzőekben láthattuk, hogy a másik öltözet az egy sűrűn zsinórozott ruha volt. Általában ezt használták díszöltözetnek, bár adott esetben, hogyha akadozott az utánpótlás és nem volt megfelelő mennyiségű ruházatuk, vagy nem tudták magukkal vinni a hadjáratba az összes felszerelésüket, akkor előfordult, hogy díszöltözetben is elegánsan, urasan harcoltak, hiszen ugye a huszár az a pokolban is huszár, és úrként a pokolban is úr, tehát adtak az eleganciára. Egyébként ezek a huszárruhák, az egyenruha került, ugyanúgy megmaradt a zsinórozása a ruhának, főleg a menténél. Kérem, tapsoljuk meg az első világháborús huszárt. Láthatjuk, hogy most már az egyik főfegyvere már nem a szabja, hanem elsősorban a karabély. De azért még a huszárok az első világháború folyamán is csináltak jó néhány fergeteges rohamot és hatalmas hadi bravúrokat, és azt hiszem, hogy most az áldozatok ismét a káposztafejek lesznek. Hát, Rudi, üsd a cselákot! Mutasd meg nekik, hogyan harcol a magyar huszár! Nos, hogy miért szűnt meg az egyenruhának a színpompássága, az nemes egyszerűsége praktikus okokból adódott. Egyrészt a frontok megmerevettek, ugye állóháború alakul ki, és hát nyilvánvaló egy puskával könnyebben leszedünk egy olyan ember, idézőjelbe téve, aki színes öltözetben van, mint aki megpróbál beleolvadni a környezetébe, és hát ezért cserélték le a huszárok tulajdonképpen a színes öltözetet. És hát sajnos, mivel az állóháború kialakul és nincs lehetőség lovas manőverezésre, a huszár gyaloglásra kényszerült, illetve a gyalogharcra kényszerült a huszár. De ugyanakkor még a háború első felében, amikor még nagyobb tere jutott a huszárságnak, lóról is tudtak tüzelést kiváltani, és tulajdonképpen ezzel indították a rohamokat, tehát sortüzeket adtak le, majd utána kivonták a szabjájukat, és ugye megindult a roham. Azonban a lövészárok már a huszárt sajnos úgymond két lábra kényszerítette, és sajnos neki is le kellett tennie a kardját, és helyette szuronyos puskáját tartotta ellenének, és szuronyrohamokat hajtott végre, így ahogy itt mutatja nekünk az első világháborús huszárunk Rudi bátyám, ugye egy csodálatos szuronnyal való döfést mutatott be. Köszönjük szépen! Egyébként sajnos az első világháború ideje alatt mintegy 1,5 millió ló pusztult el. Ebbe vannak katonalovak, huszárlovak, fogatos lovak, különböző tüzérségi vontatásra alkalmazott lovak,
szállítószekerek lovai. Tehát nagyon-nagyon megcsappant Magyarországon a lóállomány az első világháború következtében. Részben ez is belejátszott abba, hogy az első világháborús huszár gyalogharcra, gyaloglásra kényszerült. Közben felvonul itt az osztrák gyalogság. Tulajdonképpen az osztrákok, majd ne lepődjenek meg, kényszersorozást fognak tartani. Kényszersorozást fognak tartani, és be akarják a önök közül kiválasztott egyéneket a császár oldalára átállítani, és megkezdik az önök kiképzését is természetesen, aki majd tulajdonképpen a sorozásba bekerül. Ugye hát egészen 1848-ig ugye toborozták, verbuválták a katonát, de voltak olyan kritériumok, hogyha a verbunk nem sikerült, és nem volt meg a megfelelő létszámú újonc, akkor sorshúzással kellett dönteni, hogy kivonuljon a császár katonájának. Akiket most láthatunk, ez a Don Miguel gyalogezred, amely 1756-ban alapult, és 1918-ig létezett így, mint ezred. A Habsburg Birodalom, osztrák-magyar monarchia minden háborújában és hadjáratában részt vettek a Don Miguelek. A csatatereken mutatott helytállásnak köszönhetően mindig nagy megtiszteltetésnek számított az alakulat katonájának, veteránjának, vagy éppen hadkiegészítési körzetének lakójának lenni. Egyébként ők Debrecen házi ezrede voltak, és a Debrecen és környékbeli településekből verbuválták a katonákat. Most láthatunk itt alaki gyakorlatokat, itt például a különböző fordulatokat, előre szegezett szuronnya, majd pedig várra vett szuronnya, figyelve a sortartásra. Ugye ez nagyon lényeges volt abban a korban, amikor elsősorban az oszlop és vonalharcászatra alapul tulajdonképpen a haditaktika. Fontos volt az, hogy a katonák szorosan egymás mellett menjenek, hogy a kiadott parancsokat egyszerre hajtsák végre, legyen szó akár a töltésről, legyen szó akár a fegyver tűzkészé való tételéről, vagy éppen a tüzelés kiváltásáról. Tulajdonképpen az osztrák Habsburg Birodalom területén belül 58 sorgyalogezred volt, ebből 15 nyerte Magyarország és Erdély területéről a kiegészítését. Ugye most azt láthatták, hogy 3 ütemre, német vezényszóra hajtották végre ugye a tulajdonképpen szuronyszegzést. Amint láthatjuk, az egyik oldalon magas fekete csákóban, illetve a mellette lévő osztrák kollega tábori sapkában látható. Ők a nehéz gyalogsághoz tartoznak, sorgyalogezredi nehézgyalogosok. Ugye láthatjuk, hogy az egyenruhájuk színe ugye a vörös hajtóka, skarlátpiros hajtóka, illetve a fehér frak. Igazából tehát az ezrednek a színe, innen tudták megkülönböztetni akkor egymástól az ezredeket, hogy mindegyiknek más volt a hajtókájának a színe, vagy éppen a gombozásának a színe. A fehér frak az egy érdekes történet útján alakult ki, mert a 17.-18. századig tulajdonképpen színes egyenruhák voltak a császári hadseregben, de a császári hadsereg, és most egy teljes fordulatot hajtottak végre, tulajdonképpen színes egyenruhák voltak, az osztrák kormányzat azonban csökkenteni akarta a költségvetését, és így arra az elhatározásra jutott, hogy nem festeti a posztókat, hanem sima szürke vagy ilyen gyöngyház-szürke posztót ad a katonáinak, abból készítik a frakkokat. Aztán ez szépen lassan kifehéredett. Egyébként csak az osztrák hadsereg, így a magyar sorozású ezredek is, csak ők harcoltak fehér frakban. Láthatjuk a felszerelésüket, ugye a tábori sapkás úriember mellett
3 gránátos látható. A gránátosok voltak tulajdonképpen a sorgyalogezred elit alakulatai, elit százada, ugyanis minden egyes zászlóaljnak egy századnyi gránátosa volt, amit hadi helyzetben egy ezrednél ezek a gránátos századok zászlóaljakká tudtak összeállni. Ugye a gránátosokat onnan tudjuk megkülönböztetni, hogy medvebőr süvegük volt, és megkezdik az osztrákok a sorozást, úgyhogy jól figyeljenek, mert utána aztán viszik önöket, úgyhogy jaj, nektek szegény fiúk, visznek a császárért harcolni titeket, aztán édesanyátok se lát vagy 12 évig, mert akkor nem 2 év volt ám a szolgálat, meg 1 év, meg 6 hónap, meg 3 hónap, hanem tényleg 12-13 évig is mundérba kellett maradni, és 12-13 év alatt év után jöhetett csak haza az adott katonaviselt ember, miután megkapta ugye az obsit levelét. És hát ha jól sejtem, akkor az osztrákjaink már vadásszák is itt az újoncokat, a regrutákat, kényszerítik őket császár szolgálatába, ugye. Hát nem sikerült a verbunk, nem volt valami népszerű a nép körébe, úgyhogy így kényszer sorozást kell tartaniuk. Ez egyébként valójában is így volt, persze nem voltak ennyire finomak azért az osztrák kollégák, tehát azért maradjunk ennyibe. És hát ha jól sejtem, akkor az őrmester úr, aki kicsit másként hordja a puskáját, ugye marokban fogja a puska sátorvasát, ugye ezzel is jelezve tulajdonképpen a tartalékzubbonyát, bakancspucoló készletet, varrókészletet, borotvákozó készletet, egyéb személyes tárgyakat, amiből meglehetősen kevés volt neki egyébként, illetve különböző törölközőket, fegyverkarbantartó készletet tartottak benne. A borjúra föl van máházva a tája, amiből evett. Általában egy rajnak kb. 5-10 főnek, 5-10 fő kapott egy bográcsot, abba főztek közösen. Tányérja ugye meg étkészlete meg mindenkinek volt, úgyhogy ezt megoldották. Föl van máházva még a borjúra ugye a pokróc. Tulajdonképpen a nyári időszakban pokrócot máháztak rá, a téli időszakban a téli időszakban a kabátot máházták föl rá, és akkor a pokrócot magukon átvetve hordták, a téli időszakban pedig a pokróc volt felmáházva erre a borjúra. Hát nem volt egy kellemes viselet, ugyanis fapeckekkel volt kitámasztva a borjú, tehát eszméletlen módon, a személyes tapasztalatból tudom, mert én is tulajdonképpen a Kiskunhuszár és Honvéd Hagyományőrző Egyesület tagja vagyok, csak én a 48-as Honvéd tagozatban vagyok benne, én is hordtam ezt a borjút. Hát megmondom őszintén, hogy egy nap után ahogy az egykori 48-as leírásban az egyik visszaemlékező írja, hogy hát télen szerették, mert melegítette ugyan a hátukat, meg annak ellenére, hogy baromi kényelmetlen volt, de azért nyáron szívesebben elcserélték 2 liter savanyú borért ezt a borjút, tehát úgy igyekeztek megszabadulni tőle a katonák. Na, itt azt láthatjuk, hogy 2 huszár össze fog csapni a osztrák vértesekkel, a huszárok elterelik az ellenség figyelmét, és ezáltal a szegény magyar fiúk, akiket sorozni akartak, így jár rövid katonai szolgálatuk után, vagy rekrutai szolgálatuk után megmenekülnek a császári szolgálatból. Ugye láthatjuk, hogy a gyalogság már ugye készülődik. Hát úgy néz ki, hogy egy találkozó harcnak lehetünk tanulni, ugyanis a nagy hadseregek előtt a hadjáratokban elővédek mozogtak. Az elővédnek a feladata volt, hogy tulajdonképpen kikémlelje az ellenség erejét, felmérje, hogy mekkora erőkkel rendelkezik az ellenség. Ez adott esetben erőszakos lehetett, ami annyit tett, hogy tulajdonképpen kisebb csatározásra került sor, és így mérték föl, hogy tulajdonképpen mekkora erővel is áll szemben maga a fősereg. Általában ezek az elővédek utána szépen lassan visszahúzódtak a saját csapataik irányába, és most ezt próbáljuk meg itt önöknek megmutatni és feleleveníteni, hogy ebben a korban ez hogy működött. Ugye láthatjuk, hogy fölvonul a magyar gyalogság, ez esetben a 71. honvéd zászlóalj, amelynek
egy része Kecskemétről sorozódott. Az osztrákok elindulnak földerítésre. Ugye a magyarokon láthatjuk, hogy kávébarna Honvéd Attila, kék nadrág, ehhez megyvörös zsinórzat járult. Egyébként ez úgy alakult ki, hogy az osztrák raktárakban a battyányi kormány az osztrák tüzérségnek fenntartott barna posztót talált. És hát mivel gyorsan kellettek az egyenruhák, hát ebből varták meg az egyenruhákat. Így alakult ki tulajdonképpen ez a honvédi viselet. Láthatjuk itt a Szkenderovics Zoltán főhadnagyúr vezényli a legifjabb katonáinkat, és közben a jobb szárnyon összecsap a lovasság, az osztrákok pedig leadnak egy sortüzet a magyar gyalogságra, ennek ellenére a magyarok elszántan rohamozzák az osztrák erőket, de amint látom, a háttérben ugye az erdős fás területből felfejlődik egy újabb magyar haderő, úgyhogy valószínűsíthetjük, hogy ekkora túlerőnél már azért nem biztos, hogy vissza fognak tudni vonulni az osztrákok a saját főerejükhöz, hanem egyszerűen fogságba fognak esni a túlerő miatt, amely előbb-utóbb be fogja keríteni őket. Azért azt hozzá kell tenni, hogy nem voltak puhány katonák az osztrákok, azt mondhatjuk, hogy Európa második legjobban felfegyverzett és kiképzett hadseregéről beszélünk. Ugyanakkor a honvéd gyalogság sokszor úgy kerültek a honvédek a csatatérre, hogy alig 2 hetes kiképzés volt a hátuk mögött, és tulajdonképpen a saját haditapasztalataikra építve tudtak eredményesen működni, és hát ez a fiatal magyar hadsereg a tavaszi hadjáratban 1849 áprilisában 9 csatába fogja megverni az osztrák haderőt, Európa második legjobb hadseregét. Tehát csak ennyit számított a honfiúi lelkesedés, illetve az az akaraterő, amivel akkor a magyarság rendelkezett, és reméljük, hogy rendelkezik ma is. És most azt láthatjuk, hogy ismételten tűzpárbajra kerül sor a gyalogság részéről, az osztrákok ismét egy sortüzet adnak le, eközben a magyar gyalogság tölti a fegyvereit. Tulajdonképpen az volt a csata győztese igazából, akik hamarabb töltötték meg a fegyvereiket. Egyrészt, másrészt pedig az, hogy a magyarok részéről kialakult egy olyan harcmodor, hogy a tölténytáskában, ami az osztrákokon és a magyarokon is látható, abban 60 töltés férte. Na most ahhoz, hogy 60 töltést ellőjenek, ahhoz legalább 2 napos ütközetre volt szükség. Ez megtörtént például Kápolnánál, február 26-27-én 1849-ben. Általában olyan 10-15 lövést adtak le, sortüzet adtak le, vagy futótüzet adtak le, és utána föltűzték a szuronyaikat, és tulajdonképpen szuronyrohammal döntötték el a csata sorsát, ezért hívja Clausewitz is tulajdonképpen a gyalogságot a fegyvernemek királynőjének. Közben itt beszélek egy kicsit a nádor huszárokról és az osztrák lovasságról is. Ugye ismerős mindenkinek Jókai Mór Kőszívű ember fiai című regénye. Ugye a Kőszívű ember fiaiban ugye Baradlai Richárd és Pálvic Ottó az, aki párbajt vív az isaszegi csatába. Hát a Jókai Mór a nagy meseírónk, ha lehet így fogalmazni. Itt már az osztrákok azt hiszem az utolsókat rúgják, és még megpróbálkoznak egy elszánt rohammal. És tulajdonképpen ugye Jókai ezt egy kicsit megszépítette ezt a történetet, mert valójában az eredeti történet az közben a lovasság is ugye itt becsatlakozik a csatározásba, bekeríti az osztrákokat, közben a magyar gyalogság is fölfejlődik, és egyszerűen ahogy megjósoltam, idézőjelbe téve, az várható volt, bekerítették az osztrák gyalogságot. És visszatérve a lovasokra, Sebő Alajos a saját elmondása alapján úgy állt ki, hogy ő meg fog halni. Tehát ő tudta azt, hogy ő neki kapáltak, itt vége van. Csupán becsületből állt ki, hogy a legényei nem mondhassák azt, hogy a parancsnokuk gyáva ember,
Aztán úgy alakult a sors, hogy végül Sebő Alajos, a kis mokány emberke, kis mokány lovával a nagytestű Góliát Rídezelt, legyőzte, egyszerűen levágta, szó szerint. És ugye már láthatjuk, hogy itt a huszárok is körbefogták elég jól a császári vérteseket, és levágta ezt az osztrák tisztet. Tulajdonképpen annak köszönhette a győzelmét, hogy arra lett figyelmes, hogy az ő lova meg tudja lökni. Mivel kisebb testű ló volt, meg tudja lökni a Rídezelnek a sokkal nagyobb, kicsit lassúbb mozgású lovát, és ez éppen annyi előnyhöz juttatta, hogy tulajdonképpen Rídezelnek halálos sebet tudott okozni. Egyébként április 9-én harmadosztályú katonai érdeméremmel tüntették ki Sebő Alajos alezredes urat. És most Szurony-Szegez elhangzott az osztrák és magyar oldalról is. Hát úgy látszik, hogy mégiscsak sikerült az osztrákoknak kitörni ebből a gyűrűből, és a magyarok nem kapkodva, de masszívan előre nyomulva ismét összecsapnak az osztrákokkal, és megint megtörténik a bekerítés. Persze az osztrákok próbálnak reagálni, hogy biztosítsák a saját hátukat, de hát ez valami kevéssé jön össze nekik ilyen tömegerőnél. Közben megjelentek a nádorok is, akik már az előbb levágták a császári lovas vértes egységeket. Egyébként a vérteseket Prágából, illetve Csehországból, Sziléziából, Galíciából toborozták. Ők voltak az úgynevezett nehéz lovasság, még a huszárság a könnyű lovasság volt. A lovas támadások idején a vértes egységek jelentették az átütő erőt. Magyar oldalon is harcolt egy vértes egység Erdélyben, Bemtábornok seregében, ők voltak a Kres lovasok. Töltött puskákkal várakozik, és hát most kölcsönös sortüzeket fognak leadni egymásra. És most már Szurony-Szegez vezényszó elhangzott, és megindul a roham az osztrák gyalogság ellen. És ha minden jól megy, ja, és még ráadásul lovassági támogatást is kapnak. Szépe főhadnagyúr vezetésével. Rudi, mint egy tapasztalt tábornok, csak ül a lován és szemléli a csata kimenetelét, igazítja az alakulatokat, hogy ki merre, hova, merre, hány méter, küldi a nyargoncait, a segédtisztjeit a zászlóaljakat vezető parancsnokokhoz. És láthatják, hogy az osztrákok megadják magukat. Egyezményes jel volt a 19. század folyamán, hogy az az alakulat, amelyik megadja magát, az részben levette a csákóját, illetve a puskáját a csővel lefele tartotta, azaz a puskatusával fölfele tartotta a puskáját. Összerendezik őket egy ilyen fogoly menetoszlopba, a kétoldali biztosítást kapnak a fogolykísérethez, illetve ezt rendezi itt a főhadnagyúr. Ugye még amiről így beszélnék, Kecskemét zászlója. Ez császári haderő, ugye Búja Lajos őrmester úr, hagyományőrző őrmester úr vezényletével, osztrák vezényszóra marsolnak. Elől láthatjuk az osztrák gyalogság elitjét, a gránátosokat, ugye jól megismerhetőek a medvebőr süvegükről, magas medvebőr süvegükről, illetve a nehéz gyalogságot, amely viszont kikeményített, megmozgosított csákójáról ismerszik meg. Utána következnek a svalzsérek, vagy ahogy akkor nevezték őket, ugye császári vértesek. És aztán jönnek a nádorhuszárok. És azért hallják ugye, hogy osztrák vezényszóra történik, tehát kérem tapsolják meg a Kiskunhuszár és Honvéd Hagyományőrző Egyesületet és az ő általuk tartott bemutatót. És itt látható a menetoszlop végén, de nem utolsóként a hadikhuszárunk, a hadikhuszár ezred tagja, illetve a végvári
vitéz vagy végbári huszár a hadikhuszárnak a bal oldalán. És úgy néz ki, hogy lovasaink közös vágtát intéztek az ellenség ellen, kivont kardokkal. Én azt mondom erre, hogy ember legyen az a talpán, aki szembe tudott állni egy ilyen huszárrohammal. Ugye itt azért már láthatjuk, hogy nem kötéllel fogják a katonákat, hanem verbunkkal. Ugye azért érzik a különbséget, a szívet melengető különbséget, hogy az osztrákjaink kényszerítették a katonát, még itt verbuválást láthatnak. És toborzó táncot verbunkot. Sokszor előfordult, hogy a betyároknak rejtőzködniük kellett. A lovaikkal együtt sok esetben a pandúrok elől. A lovak csendben és nyugodtan kellett a lovaknak feküdnie, a lovasok mellett, hogy ne fedjék föl a helyzetüket. És amit láthatják, ugye a karikás ostor csattogtatásával demonstrálják a lovasbetyár csapat tagjai, hogy lovaik teljesen nyugodtak, és semmilyen zaj nem zavarja meg őket. Tehát ők maximálisan el tudnak rejtőzni lovaikkal együtt. A betyár elnevezés a 18-19. században keletkezett, a bujdosó rablók általánosan elterjedt neve volt, de a nép őket csak szegény legényekként emlegette. A hivatalos iratokban olyanokat olvashatunk róluk megnevezésként, mint tolvaj, rabló, paramia, lator kifejezésekkel illették ezeket a betyárokat. A nép nyelvébe, dalaiba azonban ezek a megnevezések abszolút nem jelentek meg. Ez nem is csoda, hiszen az egyszerű nép a betyárokban a szabadság két lábon járó megtestesítői, igazságosztói, az idegenek és az urak hatalmaskodásai ellen föllépő hősöket látták. Ennek köszönhető az, hogy a hivatalos iratok a rosszat állítanak róluk, még a szájhagyomány szerint sokkal jobb. Nem megy ez neked. Ez az úgynevezett kutyus, ez régen és nyugodtságáról ismét tanúbizonyságot ad, miközben a lovasbetyár csapat tagjai őszintén tartják karikásokat.
sok betyárt megénekelt, mint például Angyal Bandit, Bognár Imrét, Sopri Jóskát. Azt hittem mély Talán az mindegyik közül a leghíresebbet ugye a betyár király Rózsa Sándor. A róluk született dalokban a nép saját jótévőjeként énekelte meg a betyárokat, ezen túl csodálatos képességekkel ruházta föl őket. Például gyakran emlegették azt, hogy nem fogja őket sem a golyó, sem a kard körül, ugyanakkor viszont a ló ezt egész jól tűrte, és hát igazából a betyárok meg tudták csinálni ezt a kikémlelést. Ez volt az úgynevezett ló hátánállás. Tulajdonképpen visszatérve a mendemondákra, Keringett Rózsa Sándorról szintén egy olyan monda, hogy nem fogja őt sem a golyó, sem a kard. A Bánátban ezt úgy mesélték, hogy tulajdonképpen azért nem fogta a golyó meg a kard, mert burokban született. A Délalföldön ezt egy kicsit másként mesélik. Az a hír járta a Délalföldön, hogy Rózsa Sándort azért nem fogja a golyó és a kard, mert egy paptól kapott 9 Sándornak keresztelt gyereknek, újszülött gyereknek a köldögzsinórját, és ezt egy bőrzacskóba adta át Rózsa Sándornak, és ő ezt tulajdonképpen talizmánként hordta magával. Most láthatjuk ugye, hogy tulajdonképpen egy ilyen sorshúzással kellett dönteni, hogy az adott faluból kik lesznek azok, akik és láthatjuk, hogy azért jó lendületben vannak a csikósaink. És hát egészségetekre! És tulajdonképpen a szegény legények nem igazán akarták a császárt szolgálni, ezért megszöktek a katonaállítás elől, vagy adott esetben, ha már besorozták őket, akkor a katonai szolgálatból szöktek meg. Hát erre a császári hatalom úgy reagált, hogy ezekre a katonaszökevényekre. Jó. Most pedig következne a kendőlopás, és ehhez kérném én a hölgyek segítségét, ugyanis a csikósoknak szüksége lesz egy kendőre a kendőlopáshoz. Hát akár egy keszkenő is jó, vagy zsebkendő, vagy nem tudom. Nos, nem lesz felajánlás esetleg? Azt elárulhatom, hogy a hölgy, aki adja a kendőt, egy puszi fejében fogja visszakapni. Hát nem tudom, szerintem egy készfogás is jó lesz, ha az úr kínálja fel a kendőjét. A puszitól eltekintünk, szerintem ő is, meg a csikósaink is. A kendőlopásnak a lényege az, hogy tulajdonképpen az eredeti verzióban egy hölgy felajánlja a kendőjét, és innentől kezdve a csikósok a hölgy kegyeiért versenyeznek, úgyhogy egymás válláról próbálják meg ellopni a kendőt. Természetesen vágtába kergetve egymást, amelyik csikós a végszóra megkaparintja a kendőt, az természetesen a hölgy felajánlótól egy puszi fejében a hölgy felajánlónak visszaadja a kendőt. Na, már itt történt egy kendőváltás.
Na hajrá, fiú, kié lesz a menyecske kendője? A képzeletbeli menyecske kendője. A legifjabbik csikós is igen szilajan próbálkozik azzal a kendőlopással, és már-már beéri idős társát. Na. És ismét visszakerült az első úgymond versenyzőkhöz a kendő. Hát tapsoljuk meg a győztest, tehát tapsoljuk meg mindhárom csikósunkat. Ez egy jó kis küzdelem volt. Hát természetesen ez is hozzátartozott a pusztai élethez, ugye a folyamatos kis versengés, a lovakkal való összehangolódás.